Piroska és a farkas barátsága. Egy szép nyári nap Piroska nagyon unatkozott. Elindult hát magának barátot szerezni. Találkozott virágokkal, szarvassal, nagymamával, és egyszer csak egy farkassal. Ez az, ő kell nekem! Kiáltott fel örömében, ő lesz a barátom! Megszelídítette a farkast, s együtt játszottak királylányosat, labdáztak, sétáltak az esőben, majd tündérré változtak, s egy várba költöztek. Később elváltak útjaik, de Piroska még sokáig álmodott új, megszelídített barátjáról, a farkasról.